Azt hiszem, hogy az egyik legérdekesebb itteni japán adást fogjuk most forgatni, hiszen van ez a bizonyos Boshozoku vagy Bosozoku, ejthetjük kétféleképpen is stílus, és ezzel beköszönünk itt Csomával, sziasztok, ami az egyik részről nagyon ismeretlen nekünk európaiaknak, sőt néha még a japánoknak is, ugyanakkor meg elképesztő történelme van. Nyilván először a történelemmel fogunk kezdeni, de mielőtt még ezzel kezdenénk, gyorsan nézzetek meg egy pár reklámot, mert Viktor levágja a fejemet egy katanával, hogyha nem tudok egy jó kis, ott van a katana a Suzuki jelben, hogyha nem azzal fogja levágni a fejemet, hogyha nem utalok ki arra, hogy először kell egy intro, meg egy pár szponzor, akinek köszönhetjük, hogy itt vagyunk, aztán már is jövünk vissza. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Konbanwa, Kaito desu. JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound at Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow spoils till we bubble up. Like a same boat, swimming if I can't flow. With the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping tropic, can't flow spoils. Nos, történelmi előadás következik, főleg Somától. Én annyit tudok ennek a történelméről, hogy a II. Világháború után a japán katonák, miután legyőzték őket és vége lett a háborúnak, Hiroshima, tudjuk, hogy teljes letargia, minden nulláról újjá kellett építeni, de a katonák, akik harcoltak a háborúban, nem feltétlenül tudtak visszaintegrálódni a társadalomba, és ezért mindenféle őrült dolgokat kezdtek el csinálni, és az egyik őrült dolog a motorok tuningolása volt. Itt átadom a szót. Igen. Hát ugye az a helyzet, hogy itt az alap irányzat egyébként nem is feltétlen afelé ment el, hogy ők most szép dolgokat alkossanak, hanem hogy úgy csinálják meg a saját járműveiket, hogy az felismerhető legyen, hogy ők hova tartoznak. Viszont az, hogy ők hova tartoznak, az nem azt jelentette, hogy ők most mennek és mutogatják a szép motorjaikat, hanem igazából ez egy ízig-vérig motoros banda volt az minden egyes aspektusában. Tehát vandalizmus, hangos, rongálás, molotov koktél dobálás, állokatiltáson a városba, a pihenővezetbe, tehát hogy igazából vonultak, csesztették az embereket, ez volt az adrenalin forrásuk azoknak a háborúból visszatért, egyébként fiataloknak, mert azért ezt tudni kell, hogy elég fiatalon küldték őket a frontra, a háború visszatért fiataloknak, főként amúgy pilótákból állt össze ez a közösség, tehát nem akármilyen veteránokból, hanem a pilótákból. És ez volt az Gondolom, nekik volt a legnehezebb visszaintegrálódni, mert vadászgépen ültek, tehát utána egyébként a rámelleves csinálgatni, ez lehet, hogy unalmas tényleg. Igen, az annyira nem. És ez volt az adrenalin forrásuk, hogy motoroztak, hangos volt, menő volt, féltek tőlük, stb. És ugye ez a fogalom, hogy Bosozoku, ez ugye a 50-es években indult el, és a 80-as években, tehát majdnem 25 évvel később tetőzött, akkor 42 000 tagot tudhatott magáénak ez a banda, mert igazából ez egy banda volt, Tokió környéki prefektúrákba összpontosult, tehát Aichi, Osaka, Tokió volt a fő színtere ennek az egész kultúrának, és nem is nagyon volt jogkör a rendőröknek ahhoz,
nagyon-nagyon sok évig, egészen 2003-ig, hogy ez ellen bármit csináljanak. Tehát gyakorlatilag egy teljesen zabolázatlan garázdaság, amit le tudtak nyomni ezekkel a motorokkal, és ez, tehát nekik ez volt a szó. Nyilván utána már 80-as években azért nem a háborúból visszatért embereknek a traumáit segített ezt feldolgozni, hanem akkor már egy kultá vált, ugyanúgy, ahogy bármelyik másik motoros banda. Nagyon sokat emelt át egyébként az amerikai motoros bandás kultúrából ez a sztori, és azért azt valljuk be, hogy 42 000 ilyen ember, aki ennyire vakon hisz valamibe, és képvisel valamit, azért az már egy tisztességes fenyegetés úgy mindenkinek. Mert az már egy tömeg, az már egy hadsereg, akik követnek valamit. Japán nyelvtan. A Bosozoku az azt jelenti, hogy loud gang, egész pontosan, tehát hogy hangos csapat. Loud gang, loud running gang. Igen, gyere Viktor, ezt mutasd meg, mert nagyon sok olyan filmet fogunk most így bevágni, ilyen szarminőségben lopottakat, hogy ilyen magas kipufogó, ami ugye majd később a kocsikra is igaz, de hogy túl sokáig nem húzták a kipufogót, tehát ezt nem szeretném beindítatni, mert lehet, hogy a vesém leesne. Dehogy nem, én nagyon szeretném ezt beindítatni. Igen, az te vagy, én meg műsort akartam gyártani, úgyhogy a fülemnek meg kéne maradnia, de hogy igen, tehát az a lényeg, amit Soma is mondott, hogy ezektől az emberektől azért elkezdtek félni, mert igen, ezek ilyen pici törvényen kívüli fiúk voltak, mint egy ilyen japán Hells Angels körülbelül. Igen, konkrétan azok voltak. 1000 olyan film van, ahogy a rendőröket támadják meg, szétvernek autókat baseballütővel, tehát hogy azért itt ebben volt para, és nyilván ami minket a motorozásnál sokkal jobban érdekel az, hogy ez azért elkezdett átterjedni az autókra. Volt egy vízválasztó dolog, amikor már, mint említettem, nem a veteránok szerették volna a posztraumás stresszüket feldolgozni. Ennek volt egy másik irányzata, akiket egyébként a fő csoport az maga a Kaido Racer, az csak és kizárólag az autótuninggal foglalkozott, vagy az autó személyre szabással, inkább így fogalmazom, és ennek volt több irányzata is, többek között a Shakotan, a VIP style, és ezt nagyon-nagyon sokan nem tudják, akik képben vannak mondjuk, hogy van ilyen, hogy japán VIP style, hogy az is egyébként a Bosozokuhoz tartozik. Minden egyes irányzatnak egyébként megvan az, hogy milyen autónak kell lennie, hogy ezt rá lehessen mondani, milyen stílusba kell, hogy épüljön, mennyire kell módosítani, stb. Úgyhogy, de nagyjából itt kezdett el ketté válni a két csoportra, hogy egy azokra, akik még mindig inkább a vandalizmus, meg a motoros banda, meg a stb. Miatt csinálták ezt az egészet, és akkor elkezdett kicsit kívánni belőle az, hogy valaki meg csak azért csinálta, mert tetszik neki, mert szép, mert jó, mert hangos, de egyébként nem biztos, hogy azt képviselné, amit az originál motoros banda. És akkor elindult az autóépítés, abból is van itt azért látvány, ez ráadásul egy olyan Nissan versenyautónak a replikája, picit Bosozoku style-ban átalakítva, amit láttunk a Nissan Heritage-ben, és tök érdekes, hogy nem a motorépítés a legfontosabb része. Azt is építik, de ahogy itt Japánban már ezt megszokhattuk, nagyon sokféle tuningolásnál, igen, hogy nem az a lényeg, hogy a motor legyen marha erős, hanem az a lényeg, hogy minél látványosabb autót építsél. Így van. Ezért ez is egy izgalmas része, akárhonnan nézzük, azért azt ti is látjátok, hogy mondjuk lámpa, az viszonylag kevés van rajta, tehát köszönjük, hogy ennek van rendszáma itt, de mindegy, erre már nem utalok ki. Viszont a képeken nyilván bejátszunk olyanokat is, ahol vannak ezek a hatalmas földön húzott légterelők, de az óriási inkább kipufogók. Óriási magas kipufogók, de azok inkább a Kaido Racerekre voltak jellemzőek. Azoknak nagyon fontos a rajtszám a kocsi oldalán, ez is magára a versenyzésre, tehát a racerre utal. És egy olyan műhelycsoport egyik részénél vagyunk, akik ilyeneket építenek, motort is, autót is. Ráadásul egy olyan emberrel tudtunk beszélgetni, akit csak azért nem mutatunk be, mert ő sem feltétlenül akarja, meg nehezen beszéli a miénket, de Google fordítóval nagyon sok infót kinyertünk belőlük. Igen, többek között azt is, hogy egyébként diszkréten megjegyezte, hogy 57 éves, tehát 67-es születésű, és tínédzser korában ő is Bosozoku rider volt, tehát ha gyors fejszámolással ki lehet számolni, hogy 83-ban, amikor tetőzött ez az egész, hát igazából abban a korban volt, amikor már ezt lehetett csinálni, de ha nem is pont 83-ban, 87-ben már 20 évesen már nyomta, mert mondta, már 18 éves korára mutogatott képeket, hogy ott áll a Bosozoku, nem is tudom, kicsit ilyen Yankee style Fairlady mellett, tehát hogy meg egyébként látszik egy kicsit is vívánság a csávón. Akkor itt térjünk ki arra is, hogy nyilván azért, ahogy mondtuk, ez
picit veszélyes csapat, ez azért elkezdett beállni a jacuzzik közé is, tehát hogy ezt az szépen lassan összemosódott azért a maffiával, a helyi maffiával. Az a helyzet, hogy ugye nagyon sokáig nem tudtak mit csinálni a rendőrök ezekkel a bandákkal, és ezért hoztak egy jogszabálymódosítást. 50 évvel a bosszúzókú kultúra megalapolása után, nem siették el a dolgot. Időben voltak. Igen. Ahol már volt olyan jogkör a rendőröknek, hogy letartóztathatták ezeket az embereket, és akkor utána, akinek volt egy kis esze, az kiszállt ebből a sztoriból, akinek meg nem, az 2013-ban hivatalosan is azt mondták, hogy oké, akkor innen aki bosszúzókú rider, az yakuza. Úgyhogy úgy is kezelik őket, gyakorlatilag ugyanolyan bűnszervezetté avanzsált most már az a bosszúzókú rider, aki még mindig azért csinálja, amiért. Eredetileg elhatározták, meg nyilván megmaradtak egyébként azok az emberek, akik csak azért csinálják, mert szép, mert jó, járkálnak vele, de tudnak viselkedni. A mai világban kérdeztem tőle, ő gyakorlatilag egy ilyen magát producernek nevezi, tehát ő neki megvannak azok az emberei, akik olyan minőségben tudnak építeni a városokon belül, vagy hát így a környéken belül, ami neki megfelel, és ezeket pozícionálja össze, ezeket szervezi össze, hogy hol készüljön a belseje, hol készüljön a fényezés, egyébként annál a műhelynél vagyunk, hol készüljenek ezek az elképesztő méretű kiegészítők, hol tuningoljanak motort, és akkor gyakorlatilag ő összeszedi ezeket a megfelelő szerelőket, megfelelő műhelyeket. Nagyon sok esetben egyébként ezek a műhelyek garázsokban vannak, tehát például azt mondta, hogy az a csávó, aki az összes ilyen lapos, meg magas szárnyat, meg minden szörnyűséget csinál, akár fából megépíteni, az konkrétan egy egybeállásos műhely, egy teljesen másik tartományban. Tehát szállítgatják ide-oda a cuccokat, és ő ezeket koordinálja, tehát ő gyakorlatilag egy ilyen menedzsernek tartja magát. Kérdeztem, hogy egyszerre hány projekt fut, és mondta, hogy nyilván ez nagyon függ attól, hogy milyen a piac, de körülbelül 8-10 autót építenek egyszerre. Szép szám. És fél évtől 1 évig tart egynek a befejezése. Nyilván az árakra kíváncsi voltam, hiszen magyarok vagyunk. Egy fényezés az körülbelül 5000 amerikai dollár, és egy átlag autónak a megépítése az körülbelül 100 000 dolláros tétel. Ami azért hangsúlyozok ki, hogy itt Japánban nagyon kemény összeg. Igen. Tehát itt Japánban ez a 100 000 dollár, ez pont ugyanannyira fáj, mint mondjuk ott a nézőknek a kamera túloldalán. Igen. Viszont az is nagyon fontos, hogy nem feltétlenül kell ezeket a kocsikat, ahogy Csoma is elmondta, ez stílustól függően nem kell ezeket drága kocsikra építeni, tehát itt is a fényezőnél is látunk olyan régi leszakadt kombit, amiből Bosozoku lesz, ami valószínűleg megvételben lehet, hogy utána dobták egy fagyi mellé, vagy a Mekibe ezt kapod a gyerekmenü mellé. Itt hagytál érte 100 000 jent, aztán vigyed. Igen. Tehát nem az a lényeg, hogy ez drága kocsiból készüljön, hanem az igazi lényege az, hogy ez milyen minőségben készüljön el. Ahol nagyon számít, hogy milyen kocsiból épül, azok ugye már a mellék ágak gyakorlatilag, ez a VIP, Sakotán és... Egyébként a VIP van a legközelebb, ugye tudomásom szerint a jacuzzikhoz, nem merem kimondani a szót, nehogy itt baj legyen. Igen. Mert hogy az konkrétan a lesötétített, nagy felni. És ott fontos, hogy az alap az drága autó legyen, luxus autó legyen, abból is magas felszereltségű, rengeteg króm, hogy megmaradjon a kényelem, hogy erős motor legyen benne, tehát hogy az azért már egy kicsit komplikáltabb vonal, de egyébként az is innen vált ki. Megkérdeztem tőle azt is, hogy kik a megrendelők, hogy melyik világból jönnek, hát nyilván eszében nem jutott azt mondani, hogy a szürke import, vagy a fekete piac, vagy a bármi. Nem, azt mondta, hogy autóőrültek, legyenek ezek bárkik is. Úgyhogy kicsit úgy érzem, hogy az veszi meg ahogy egyébként utánuk néztünk, hogy az veszi meg, akinek itt pénze van. Igen. És nyilván az egyik része az biztos nem tiszta pénz, de van nagyon sok olyan DJ, akiknek itt marha jól megy, és azok is szeretik ezt a stílust. Egyébként majdnem az összes DJ szereti az autózást, ez marha furcsa. És nagyon szeretik ezt a sztájlt. Van olyan DJ, akit követek, és 3 különböző ilyen autója van. Már gyors felszámolással kiszámoltam, hogy az 300 000 dollár is lehet. Igen, meg már csak a tárolásuk, a biztosításuk, így van, a közlekedésük. Igen. Egyébként furcsa, mert hiába voltunk az elmúlt X napon már iszonyat sok találkozón, azért igazi Bosozokuval nem találkoztunk az utakon. Nem. Nagyon ritkán jönnek ki. Igen, 2 motoros láttunk Shibuya crossingnál, de azok is inkább ezeknek a nyugisabb, hiszen gyakorlatilag tinnik voltak, tetszettebb ránézésre, a csaj az 16 éves volt, és egy 125-ös chopperrel jött oda, de a stílus, amit képviselt, a ruházat, mert ugye az is meghatározó a Bosozokunál, hogy milyen elemekből áll össze a motoros ruházat, bakancs, magas szárú bakancs, munkás cucc,
munkásnadrág, orvosi maszk sok esetben, és félig nyitott bukó. És napszemüveg. Tehát durva. napszemüveg, A pilótaszemüveg. régi Billy bukó, ugye itt is Igen, azok igen, vannak tehát szigorúan. ez is nagyon meghatározó, és ezeken is látszott egyébként, hogy úgy néznek ki, ahogy, de nem úgy néztek ki, mint akik most Molotov koktélt fognak dobálni a Shibuya Crossing kellős közepére. A kocsik belsejét is természetesen átdolgozzák stílusnak megfelelően, cserélnek benne teljes belsőt, akár raknak bele kicsit egyébként amerikai stílusú ilyen fém kiskormányokat, tehát Igen. hogy azért... Lánckormányt. Igen, ahogy egyébként Soma is mondta, azért van benne hatása az amerikai kultúrának. Igen. Nyilván, ami meg pláne nagyon furcsa, hogy a második világháború az amerikaiak győzték le őket. Igen, nem voltak jóba. Nem, és mégis van nagyon sok, ami érintettségként bejön az amerikaiaktól, úgyhogy baromi izgalmas. Igen. Most így a műsor vége felé azért meg fogjuk kérni, hogy beröffentsék a motort, és akkor Soma élvezkedhet, és aztán még mondunk egy pár szót a végére. Jó. ポケって言ったらエンジンスタートする。 Yeah, yeah. Let's go. Hogy úgy borog? Nagyon jó. Kurva menő. Geci menő. Az a baj, hogy ez tetszik. And the other one? Ő nem akar annyira szerepelni, a haverom. De másik haver. Az a nem mindegy. Jézus. Na hát erről beszélgettünk az elmúlt percekben, hogy ez és még ennél hangosabb sztorik. Ami viszont még érdekes, és most még megtudtuk, hogy azért nem nagyon lehet látni ilyen kocsikat manapság, vagy csak egyre ritkábban, mert ahogy Soma is mondta, a rendőrök annyira rá vannak már gerjedve, hogy gyakorlatilag ez vége. Ennek ellenére van ennyi megrendelésük. Tehát amikor Igen, a sok mindent elmond. az van, hogy vége a bulinak, azért gyártatják $100,000 az emberek, de hogy nagyon ritkán mennek ki vele, és ahogy mondta, azért olyankor menekülés van a rendőrök elől. Igen. Nagyon durva. Elmegyünk, Érdekes kultúra. igen, elmegyünk, gurulunk egyet még, megnézzük, hogy mennek menet közben, leforgatjuk nektek. Aztán ezek voltunk kb. Mára, egy baromi érdekes kultúráról. Picit mikor jöttünk, azt gondoltam, hogy fogunk találkozni ilyenekkel az utcán is, vagy legalább egy Daikokun vagy valahol. Igen. De most azért megtudtuk, hogy ahhoz baromi szerencsésnek kell lenni, vagy valami... Hát értelmet nyert, hogy miért nem látunk. Egyetlen egy autót láttunk letámasztva a pajtába. Igen. Itt a Istenháta mögötti tartomány más alsón. És az a klasszik nagy szárny vasalódeszkás. Igen. Tehát az is már olyan állapotban volt, hogy inkább csak kerti dísz. És az van, hogy azt is láttam az Instán, hogy akiknek megvan, a tényleg normális csávok, akik mernek róla posztolni, azok nem igazán járnak utcán, hanem tréleren viszik kiállításokra. Tehát, hogy nagy a baj. Nagy a baj. És valószínűleg azért, amiről beszélgettünk, hogy nem jó a kultúrának a PR-ja. Megcsinálták a bajt. Igen. Van egy haverom, az azt mondja, hogy a vajhal finom, csak nem jó a PR-ja. Ez körülbelül ugyanolyan, úgyhogy kár, mert egyébként baromi szexi, vagy hogy Igen, mondjam. tetszik, az a baj, hogy tetszik. Na ezek voltunk mára, de természetesen lesz még Somával japán adás, akkor is tartsatok majd velünk. Ezek voltunk Boshozoku falváról. Jövő héten találkozunk a garázsban, nem feltétlenül Japánból, addig is Insta, Facebook, YouTube. Mi pedig megyünk motorozni, autózni. Sziasztok! Sziasztok! Azzal ellentétben, amikor azt mondtam, hogy a motort nem tuningolják, azért cserélgetik. Igen, tehát azért azt meg kell mondani, hogy ezek a szívóhangok, ezek bármelyik japán sorozatból lenyűgöznek. Akár legyen ez Skyline motor, amit láttunk, a Random Talin, vagy ez. Nagyon jó. Meg egyszerű, nincs benne semmi matek. És a csávónak a belső tér sincs annyira egyébként átalakítva, Nincs. hanem ilyen nagyon szép eredetibe meg van hagyva neki. Amúgy nagyon menő. Gyönyörű. Akkora stílus. Á, nagyon.
menő toronymerevítő, kivette a céges papírokat, akkora kipufogó rendszer, mint nálam otthon a karácsonyfa. Van szaga, mi Viktor? És szerintem ennek még azért van rendszáma, meg azért járhat vele, mert ez talán a legemberközelibb stílus. Igen. Igen. Még itt beszélgettünk az arcokkal. Igen. Az egyik az, hogy az egyik motoros csávó, amelyik maszkba bújik a kocsik mögött, annyira nem akar kamerán szerepelni, annak, amikor összenéztem vele, a nézésétől kiráz a hideg, tehát hogy nagyon para. Sose fogom elfelejteni. Igen, tehát hogy egyre jobban félünk, és ők ajánlották fel, hogy menjünk velük így el és forgassuk őket. De nem mertünk nemet mondani. Soha azt mondta, hogy nem merne nemet mondani. Tehát ezek azt csináljuk, amit ezek mondanak. Itt erről fog szólni. Igen, és tehát őszintén szóval egy kicsit így, most itt beszéltünk arra, hogy honnan indult ez a kultúra, meg én próbáltam őket megvédeni, hogy ez már a békésebb irányba megy. Ők a szöges ellentétét éreztetik most, tehát gyakorlatilag bujkálnak ugyanúgy. én ülve beszartam, maradjunk annyiba. Minden ilyen, és nem csak az autókkal is nem járkálnak velük, nem mutatják őket, de mégis van megrendelésük. És egyébként kezdünk arra is rájönni, hogy a producer csávó miért ide hívott bennünket, mert hogy valószínűleg ez az egyetlen hely, amit miután ez csak egy fényező műhely, hogy ez egy, amit meg lehet mutatni kb. Kamerába. Úgyhogy valószínűleg a többit azt így annyira rakjuk össze a kockákat, hogy nem akarunk mi máshova menni. Így igen. Tök jó volt, ez ezt így tök jó. Elég is volt, így talán megmarad a fejünk és a nyakunk közti átmenet. Igen, nem? Igen. Csinálunk egy kis rolling shotot, hogy nekik is kedvezzünk, úgyhogy ennyi. Szoszi vagyok. Szavasz. Csöcső. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Indult jól. Várj, hozom a kelléket. A sztori nem indult jól, mert hogy éppen búcsúzkodtunk, amikor befordult a rendőrautó, és ide parkoltak, és azt hittük, hogy óriási baj van. Valószínűleg ugye egy ember, amikor fártoltunk, akkor nem tetszett, hogy lassan megyünk, meg forgatjuk a motorokat, és úgy gondoljuk, hogy feljelentett, mert ilyenben már egyébként 2 nappal ezelőtt kerültünk, hogy nem vicc, a szabad, csontüres parkolóba. Ciao guys, ciao! Sayonara! Sayonara, arigato! Sayonara, arigato! Szóval egy hatalmas méretű parkolóba Csibába, még a Mercikkel nem párhuzamosan álltunk, ahogy kellett volna, hanem a Toyotával is, meg az egyik autóval, amit a Viktor állózott, azzal a Ferdén. Megjött az ember egy dízel Mercedes-szel, írd és mond volt 50 szabad hely, igen. És kiborult, elkezdte a kuróékat is cseszegetni, hogy miért állunk Ferdén, majd azt gondoltuk, hogy jó van, menj a dolgodra, csá tesó, és... Egy pillanat türelmet szeretnénk kérni. Igen, még elmennek a srácok. Arigato, sayonara. Sayonara. Nagyon jó. Szóval, hogy a csávónak arra volt ott a parkolóban esze, hogy...
perce mentek el a rendőrök. De már. Szóval arra volt esze, hogy fejlentsen bennünket, és ott is lejött hozzánk egy ilyen elektromotoros csávó, és elmagyarázta, hogy az a probléma, hogy nem egyenesen állunk. Majd amikor beparkolgattuk a kocsikat párhuzamosan, akkor megnyugodott, 47-szer megköszöntem, majd elment. Tehát kerültünk már ilyen szituációba, ez azért, mert nem annyira tartjuk olyan extrémen az ő szabályaikat szerintem, vagy Hát nem mert tudom. nekünk ez ugye nem... Nekünk ez tök természetes. Ez tök természetes, igen, hogy nem tudunk parkolni. Ennyi, Igen, kész. igen. Na, és akkor most megjöttek, és hát gyakorlatilag onnantól kezdve, hogy ki vezetett, ki lógott ki, tényleg forgattunk-e, Ki a miért barát? forgattuk, ki a barát, ki a Milyen filmet kormányos, forgattatok? Mutassátok a filmet. miért lógott ki? Megmutattam neki azt, hogy a Viktor be van fixálva, tehát mondtam, hogy ez Mindent. safety, mint a Mindent. biztonsági öv. De várjál, tehát ameddig te ott próbáltál alkudozni a főmuftival, addig mi itt éppen megbeszéltük, hogy a rendőrcsávónak egyébként volt egy C-33 Laurelje, R-34, kérdeztem tőle, mondom, Hangot közelebb, Soma. és Dori? És így bólogatott a csávó, úgyhogy biztos, hogy neki is van vaj a füle mögött. A két fiatallal nem volt Zseni. probléma, a fő Johnny, valószínűleg ő, mert ő telefonált folyamatosan a központtal Igen. is, de amikor már elkezdte Ati érezni, hogy barátkozás van, megjött az a kérdés, hogy lehet-e selfiezni velük. És sikerült! És van! Sőt, tovább megyek egyébként, mert hogy leírták papírra japánul a nevünket. Mert hogy ezt is megkérdezik. De nem betű szerint, kiejtés szerint. Aztán utána, mikor már éreztük, hogy nincs akkora baj, csak felvették az adatainkat, mert valószínűleg nekik ezt az ügyet ki kellett vizsgálni, leírtak mindent, rajzolgattak, mit csináltunk, stb. Jött a másik csávó, az mutatta neki Ati, hogy mi az oldal neve, az bekövetett Instán. Úgy indult. Majd utána, amikor már végképp lementünk kutyába, nem lehetne egy csoportképet, de... Igen, úgyhogy beálltunk a rendőrautó elé, és ezt a képet most Valószínűleg itt a Viktor bevágja, hogy a fogjátok zsarukat- látni. És az egyik az nagyon büszke volt rá, mert mondta, hogy őtőle még soha nem kértek közös fotót. Ilyen konkrétan majdnem csoportképet. elcsöppent a csávó. Igen. Tehát meg volt szeppenve, hogy én? Csoportkép? Hova Mondjuk állok? lehet, hogy most még viccesek vagyunk, és 2 nap múlva határon derül ki, hogy mondjuk mi nem megyünk ki ebből az országból. Lehet. Vagy ők szólnak utánunk, hogy Hát ez nem. nem így tűnt, hogy itt bármi probléma Nem, lenne. egyébként kivizsgáltak, hogy minden rendben van, mi voltunk azok, forgattunk tényleg, mutattam, hogy nem mentünk gyorsan, mindent megköszönt, lefotózta a helyet, hogy hol vezetek, és hogy mutassak rá a rendszámra, hogy én vezettem. Mondom, örömmel. És lefotózhat-e úgy, hogy én rámutatok a rendszámra? Mondom, abszolút, örömmel. üvegtünk. Én vezettem, azt mondd neki, én vezettem. Úgyhogy szituációba keveredtünk így 2 nappal az indulás előtt haza. Ha nem jelentünk meg többet Pesten, akkor ezek Akkor ez szerint azért volt. ez nagyobb baj lesz. Vagy a rendőrségen vagyunk, vagy Akkor váltsatok Vagy valahol ki. máshol. Váltsatok ki, Utsunomiya nevezetű városban vagyunk, vagy voltunk. na, félreértés ne essék egyébként, tehát nagyon rendesek voltak a rendőrök, nagyon kedvesek voltak a rendőrök, és És ez már nem az első, mert egyébként Igen. amikor a Chinatownba mentünk az éjszakai cruise-on, akkor akkor is is ugye, kilógtunk a kocsiból. meg ott is valakit éppen adatokat vett föl, nem tudjuk, hogy büntetette, és mi meg viccesen kiszóltunk. És a csávó, akit éppen büntettek meg. Ő is, meg a mint hogyha rendőr így- is. Mint hogyha így kirántottad volna az sorozatból, ami éppen szerepel, és így ciao. És utána ment vissza az intézkedéshez. És, Csodálatos az egész. és egyébként a Daikokon is volt egy olyan esténk, amikor Igen. körbe mentek a rendőrök, és kértek, hogy ne legyen tömeg. Tehát, hogy körbe mentek, utána elmentek tovább, de itt nincs parancsolgatás, meg itt nincs Kérnek, köcsögösködés. köszönnek. Itt mindenki kultúrát, és kér, meg köszön maximum. A haver is elmegy lassan, de előre megy. Előre megy. Úgyhogy összességében nyilván elsőre mindannyian beszartunk. Ciao, thank you! Thank you. És reméljük, hogy tényleg hosszú távon se lesz ebből baj, mert azért minden adatunkat mindannyiunkét fölvették, de le a kalappal, mert nagyon normálisak. Igen. Tehát Nagyon, egyébként igen, lehet így is rendőr intézkedni. nagyon viccesek. Úgyhogy tényleg nem a lealacsonyítás vagy a Nem, a szó nincs kinevetése a rendszernek, hanem az egész szituációnak az abszurduma az, ami mi is nevetünk, hogy ide jönnek, ki tudja, mi lesz belőle, és a végén egyébként úgy távozik mindenki, hogy puszi pacsi. Tehát ez tök jó dolog, szerintem ez nem nagyon... Ugyanaz a fajta hozzáállás, amit látunk Japánban, hogy mindenki nagyon kedves és nagyon normális, a rendőrök is ilyenek. Tehát hiába van hatalom a kezükben, úgy tűnik, hogy nem használják ki és nem keménykednek. Használják, de nem élnek vissza. Igen. Igen. Figyelj, minden adatunk megvan itt, az a lényeg. Nekem csak a születési dátumomat írták fel, A számot nem? meg a nevemet. Nem, a számot nem. És az enyémet fölírták? Igen. Semmit nem értek, Ja, csak ja. a nevedet, meg a születési dátumot. Azzal messzire mennek Jó, mondjuk. hát egy János sima papírra. Figyelj! Amire először rajzolt, Egy hogy ugyanilyen volt az papírra esemény. Egy ugyanilyen papírra Ennyi volt a jegyzetelt. jegyzőkönyv. Ez volt a jegyzőkönyv. A jegyzőkönyv harmadik oldal van a kezemben.
És egyébként az, amelyik jegyzetelt, az gyakorolgatta a nevünket, hogy kell kiejteni. És hát az, hogy Hungary, az mindegy bele volt szerelmesedve Hungaryba, úgyhogy Igen. jó ez. Túléltük, maradjunk annyiban. Megúsztuk. Így van. Mindenki megúszta. Jacuzzik se vitt el kell, a rendőrök se. Ez egy tök jó nap. Ennyi. Eddig. Most már jól lenne túlélni. De még nem vagyunk otthon. Látogatószámlálás, látogató analitika 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.